személyezés igazolványa változtatta, a lakcímkártya változott, bármilyen az adataiban, akár a telefonszámát, e-mail címét, illetően az előkészítődéshez képest változott. Semmi nem változott. Rendben. Emlékeztetem az előkészítődésen már megtett figyelmeztetésekre, illetve azt részében is egészítem. Az emlékeztetés alatt elérni leginkább ki, hogy önnek nem kötelessége vallomást tenni, a vallomástételt akár egészében, akár egy-egy kérdés vonatkozásában is bármikor megtagadható, és bármikor vallomást tesz. Ha tesz vallomást, két dolgot nem tehet más személy bűncselekmény elkövetésével, hamisan nem vádolható, egyenletlévő hamis tényállítással nem sérthet. Tárgyalásra tartozó figyelmeztetés, az pedig az, hogy függetlenül attól, hogy tesz vallomást vagy nem tesz vallomást, a teljessé válik itt a bizonyítási eljárás keretében a kérdezés, észrevételezés, indítványtétel jogosultsága, tehát az itt kihallgatandó személyekhez, meghallgatott szakértőkhöz, kérdést intézhet nyilatkozataira észrevételt lehet, egyes bizonyítékra, önt érintően a lehallgatásokon, vagy akár például észrevételt tehet, tehát ezek a jogosultságai itt válnak teljessé, továbbá arra is figyelmeztetnem kell még, hogy amennyiben nem tesz vallomást, úgy a nyomozás során tett rendelkezésre álló önvallomását, illetve vallomásról fogok ismertetni. Érti a figyelmeztetéseket, de emlékszik a jogaira is. Rendben. Kíván-e vallomást tenni? Kívánok, jó papírformátumban. Papírformátumban kívánok vallomást tenni. Ezt átadja nekem? Igen. Én nem tudom felolvasni, mert rossz embereket használom, és nem tudom elolvasni. Értem. És akkor csak ezt benyújtanám. Igen. Kérdésekre kíván-e válaszolni? Fog-e válaszolni? Nem kívánok. Nem. Rendben, két kérdésem van még, de végül ezzel nyugodtan egyeztessem, hogy az első kérdésem arra vonatkozna, azzal amellett, hogy az előkészítőlésen tett nyilatkozatát is ismertetem. Nem érzem magam bűnösnek csak egy pontban, ezt majd a tárgyaláson kifejtem, nyilatkozt az előkészítőlés során a negyedrendi vádlott. Hát azt kérdezném, hogy egy több cselekmény képezi a vád tárgyát az ő vonatkozásában, akár a kábítószeres cselekmény is, bármelyik vonatkozásában a bűnösség beismerésé körében kíván-e nyilatkozni, vagy nem. Azt mondja a védője, hogy nem, akkor nem kíván nyilatkozni ezekre a kérdésekre, és a személyi körülmények kapcsán sem tesz vallomást, azt javasolja önnek a védője, akkor megfogadja az utalást? Igen. Egyébként a törvényszék magában az írásban nyilatkozatban van a személyi körülményekről, tehát ezen felül nem kíván nyilatkozni. Pusztán ezt benyújtja számomra. 13b, 14 per 2023 per 89 per 4 B per 2 szám alatt csatolva önvallomás, amelyet felolvasok, tehát felolvasással teszem a tárgyalás anyagával. Tisztelt törvényszék, el kívánom mondani, hogy ahogyan a lehallgatási jegyzőkönyvekből is kiderül, sok hülyeséget mondtam, de azokat nem gondoltam komolyan. Soha nem bántottam senkit. Nem verekedtem, nem voltam katona sem. Római katolikus, istenhívő ember vagyok. A fegyverekhez sem értek, csak azért mondtam azt, ami a fegyverekkel kapcsolatban a telefonban elhangzott, hogy komolyabban vegyenek. Egyszer vettem egy riasztópisztolyt, de azt sem kezeltem, azt sem tudom, hogyan kell lőni vele. Tudom, hogy mondtam és írtam dolgokat, amit nem kellett volna, de nem gondoltam át. Eszem ágában nem volt bántani senkit, abszolút nem gondoltam komolyan az elhangzottakat. Amikor ezekre a telefonbeszélgetésekre sor került, sok problémám volt, főként anyagi jellegűek. Akkoriban hoztam létre a Facebook oldalamat, és a Facebook oldalon lévő számtalan hamis információ megzavart, ingerültételt. A korábbi életemhez képest túl sok információt kaptam hirtelen. Eszem ágában nem volt ilyen bűncselekményt elkövetni, soha nem bántottam, nem is bántanék senkit. Nem is találkoztam a vádiratban szereplő személyekkel. Az volt a pekkem, hogy Kovács Áront ismertem, mert egy falunbeli lányhoz házasodott be. Amikor ezt észrevettem, megörültem neki, hogy őt ismerem, és felvettem vele a kapcsolatot, majd rajta keresztül Posta Imrével is. Ha nem ismertem volna Kovács Áront, akkor valószínűleg nem is lett volna merszem velük kapcsolatba lépni, és akkor most nem lennék vádlott egy olyan cselekmény miatt, amit el sem követtem. Lényegében a 2 telefonhívást követően szinte rögtön letartóztattam. Ha nem így lett volna, akkor kiderült volna, hogy valójában ezt az egészet csak egy figyelemfelhívó kampánynak gondoltam, nem hittem benne, és ma sem gondolnám, hogy ezek az emberek valóban el is akarták követni azokat a cselekményeket, amelyeket a YouTube-on közzétettek. Ahogyan azt már korábban is elmondtam,
A 4-5 személy, akiket a telefonomban említettem, helyi, 20 év körüli fiatalok, nincsenek szüleik, én dolgoztatom őket. Felkaroltam őket, mert senki nem foglalkozott velük, és nem akartam, hogy drogosok vagy alkoholisták legyenek belőlük. Erdészeti munkát vállaltam, oda vittem őket, hogy legyen pénzük. Ők nem is tudtak róla, hogy említettem őket. Legfeljebb a tüntetésre vittem volna el őket, hogy ne menjek egyedül, de erre nem is került sor, mert elfogtam. Szerencsére egy őket legalább nem kevertem bele semmibe. Nekik még a YouTube oldalt sem mutattam meg, nem is beszéltem nekik az egészről, mivel magam sem gondoltam komolyan, azt hittem, hogy egy vicc az egész. Ahogyan azt korábban már említettem, egy mélyúti hölggyel beszéltem a dologról, akit az interneten ismertem meg. Vele régóta beszélgettünk barátilag, de vele sem találkoztam soha. Vele lehet, hogy beszéltem erről a felháborodásomról, elkeseredettségemről. Ezen kívül egy barátommal is megosztottam telefonon a gondolataimat, de ő is mondta, hogy hülyeséget beszélek. Ha megnézik az egész ügyet, látható, hogy nekem ehhez az egész szervezkedéshez semmi közöm. Csak elkeseredettségemben vettem fel Kovács Áronékkal a kapcsolatot, de semmilyen konkrét cselekményt nem fejtettem ki. Mindenkivel csak telefonon, illetve interneten tartottam a kapcsolatot, a munka mellett nem is lett volna időm semmilyen egyéb tevékenységre. Jó érzés volt kibeszélni a dühömet, de ahogyan mindenki mond olyanokat, hogy legszívesebben kinyírna valakit, ez soha nem jelenti azt, hogy valóban megkívánnám tenni. Soha semmilyen erőszakos magatartást nem tanúsítottam, egy egyszerű falusi autószerelő vagyok, akinek jó érzés volt, hogy az interneten rengeteg követővel rendelkező személyek egyáltalán szóba állnak velem. Elismerem, hogy hülyeséget mondtam, de továbbra is tartom, hogy ezek csak nagyzolások voltak a részemről. Azt sem tudom, hogy ezek az emberek hol és mikor találkoztak. Miben vettek részt, csak az interneten láttam róluk anyagokat. Azt hittem, és gondolom ma is, hogy ők is csak figyelemfelhívásból csinálták az egészet. Nem tudom elképzelni, hogy bárki is meg akarná ölni az ország leghíresebb embereit, pártól és ideológiai hovatartozástól függetlenül. Nem fogtam fel, hogy mire készülnek, soha nem tettem volna semmit, mint ahogy nem bántottam életemben soha senkit, de még egy állatot sem tudnék bántani. Pósta Imrét is csak azért hívtam fel, mert úgy gondoltam, elmegyek velük a békés sztrájkra. Az a szerencsétlenségem, hogy ennyire összejöttek ezek a dolgok, és ezen emberek ellen már folyt titokban az eljárás, és a végén éppen belekeveredtem én is. Ha egy kicsit később kerül sor az elfogásra, akkor kiderülhetett volna, hogy csak blöfföltem. Az az én szerencsétlenségem, hogy éppen akkor vettem fel velük a kapcsolatot, amikor már lehallgatták őket, majd szinte rögtön elfogtak engem is, és nem is tudott kiderülni, hogy nem gondolom komolyan az egészet. De ha megnézik a bizonyítékokat, látható, hogy ezen az egy-két híváson kívül semmit nem tettem. Nagyon sajnálom, szégyellem, amiket mondtam és leírtam, eszem ágában nem volt elkövetni, még hasonló cselekmény sem. Sok kuncsafton van, szeretnek, bíznak bennem, mindig normális időre megjelöltem az autójuknak. Nagyon sajnálom, ami történt, tudom, hogy nincs jogom senkinek ilyeneket mondani. A vádirat azt is tartalmazza, miszerint saját használatra csekély mennyiségű kannabiszt termesztettem, amelyet a 2021. szeptember 29-20 óra körüli időben cigaretta formájában elszívtam. Ezzel kapcsolatban el kívánom mondani, hogy a letartóztatáskori kutatás alkalmával készített fotók is bizonyítják, hogy a gaz között mindössze egyetlen szál vadkender nőtt ki, amelynek magját a szél sodorta valószínűleg oda. Egy ismeretlen ember mondta, hogy ez az egy szál vadkender ki is lett tépve, nehogy baj legyen belőle. Határozottan állítom, hogy soha nem termeltem vadkendert, az az egy szál is csak véletlenül kinőtt a gazban, és mindvégig azt mondtam, hogy ott termelt, és nem azt, hogy termeltem. Ebben a látpontban egyáltalán nem tartom magam bűnösnek, mert semmit nem tettem. A személyi körülményeimmel kapcsolatban el kívánom mondani, hogy egy kiskorú gyermekem van, 2 nagykorú. Változás a korábbi vallomásomhoz képest, hogy 2 nagykorú gyermekem időközben külföldre költözött, ott dolgoznak. Szakmunkásképzőt végeztem, autószerelő szakmámban. A szakmámban dolgozom, gumicserékkel, autógumijavítással foglalkozom. Havi 200-250 ezer forint a jövedelmem. Feleségem krónbeteg, többször el kellett távolítani nála a gyulladások miatt bélszakaszokat, emiatt komoly diétát is kell tartania, néha 2-3 hétre vagy többre is fekvőbetegnek nyilvánítják. Ilyenkor kórházba kell vinni, majd ott felerősítik, utána otthoni ápolásra szólunk. Dolgozni nem tud. Bár még nincs leszázalékolva. Én magam is gyomorfekélyes vagyok. Korábbi vallomásomhoz képest romlott az állapotom, gyomorműtétem volt, ami után a gyomor és a bél szétvált, a hasüregbe szerencsére csak víz került, mivel enni akkor már nem tudtam, ennek köszönhetően éltem túl. Azóta is komoly gyomor problémáim vannak, és a jelen helyzet teljesen felülvölte az idegeimet. Én tartom el a családot.
Az ügyel kapcsolatban egyenlőre ennyit kívánok elmondani, kérdésekre nem kívánok válaszolni. Tisztelettel Budapest 2023. december 12. Koki Norbert vádlott aláírás. Akkor ez a nyilatkozat, amit felolvastam. Rendben. Ismertetem. Annyit fűznék hozzá, hogy akármilyen hihetetlen, ezt az oldalazós videót még csak nem is láttam. Tehát nem láttam elejétől végig, elnézést, de nem tudok hallgasóban beszélni. Én csak ahogy megláttam az Áront, azért telefonáltam, de igazándiból föl sem fogtam konkrétan. Mi van, mit vannak, végig sem néztem. Te tud figyelni? Igen. Ennyi? Igen. Értem, ismertetem a nyomozás során tett vallomásai. Teszem ezt digitális nyomozati iratokból. Talán foglaljon helyet, ha úgy könnyen. ...9.4.17 a digitális iratszám, és annak az 5.14 oldalát fekszik el az első. szeptember 30-án hallgatták évfigyelmeztetések rendben megtörténtek. Személyi körülményeire nyilatkozott, de ezt akkor most pontosítottam. Közölt megalapozott gyanú lényege szerint. Bevezető részbe átemelve a további terheltekkel közölt megalapozott gyanú konkrétan terhelt cselekvőségével kapcsolatosan. Ön 2021. szeptember 25. napján kapcsolatban lépett Kovács Árpád Dezsővel, akivel közölte, szimpatizál postai nézeteivel, hogy milyen embereket keres, önnek is tele van a fasz az egész rendszerrel, illetve azt is közölte, hogy támadni. Minél előbb, mert nagy szarban van a magyar. Elmondta, hogy egy 4-5 fővel álló csapata van, mely csapattal együtt szeretne találkozni Posta Imrével és Kovács Árpád Dezsővel, ugyanis szeretnének valami értelmeset tenni. 2021. szeptember 27-én telefonon megkereste Posta Imrét, és azzal, hogy csatlakozni szeretne hozzájuk, de annál egy kicsit több ez a dolog. Ön Posta Imre azon kérdésére, hogy van-e fegyvere, azt közölte nincs, de úgy gondolom, hogy lehet, de egyelőre nincs. Nagyon kéne már tenni valamit, mert napról napra fogy az időn. Azt is elmondta, hogy már nagyon tele a tököm. Jelezte, hogy egy személyes találkozó keretében szeretné Posta Imrét felkeresni, meg neki is elmondta, hogy mögötte van egy kis csapat, pontos létszámot nem tud adni, de 5-en biztosan vannak, de lehet, hogy többen is. Szeptember 29. napján egy ez idáig be nem azonosított személlyel közölte, tiltakozni kell és el kell menni a fejüket levágni, kiírtam az internetre is, meg kell halljanak, nincs más, meg kell folytani őket, az a lényeg, meg kell őket folytani. Mi választottuk őt, ki veheti el onnan? Mi, senki más, ennyi, mi tudjuk elmozdítani, mi is a nép vagyunk. Elmondta továbbá, hogy megint lesz tüntetés Pesten 10 órakor, és ha úgy alakul az éjségére, akkor mennek önök is. Végül ingerülten kijelentette, hogy az Isten faszát húzgálja bele ebbe a mocskos geci kormányba. A rák kiengedte a gyomrukat, jaj, csak tudnám elkapni egyiket, csak tudnám, kinyugvasztanám, széttépném, mint a rongyol, de szó szerint. Végül a másik tudatára adta, hogy látni fogják őt még egyszer a tévében. Meg gyanúsítással kapcsolatban panaszt nem jelentett be, vallomást pedig tett. Gyakorlatilag nekem eszemágában, tehát ugyanazzal a szófordulattal, ahogy egyébként a mostani vallomásában is, eszemágában sem volt gyanúsításban foglaltakat megtenni. Én csak egy tüntetésfélében akartam részt venni, nem akartam idáig elmenni, ha mondtam is hasonló dolgokat, ideges voltam, de nem emlékszem mindenre, hogy gyanúsításban egyáltalán szerepel. Ez az egészen interneten keresztül ismerkedtem meg, találkozóféléket láttam, ott láttam Kovács Áront is, nem gondoltam, hogy ilyen messzire elmennek. Felhívtam Kovács Áront és elkértem tőle Posta telefonszámát, mert felhívtam Postát is, talán egyszer vagy kétszer.
Posta nem közölt velem semmit, azt elismerem, hogy megkérdezte, van-e pisztolyom, amire azt mondtam, nincs. Kérdésre elmondom, hogy úgy tudom, a céljuk az, hogy egy másik kormány legyen hatalmon, jöjjön valaki más, illetve tüntetéseket szerveztek. Azt is tudtam, hogy néhány ember bántása a céljuk. Fogalmam sem volt, hogy ezt ennyire komolyan gondolja. Ugató hülye kutya voltam, olyat mondtam, amit nem kellett volna, nem volt szándékom. Elmondom, hogy azt tetszett bennük, hogy ők ezt csoport, beszélgetnek, nem is tudom. Ismételt kérdésre annyit tudtam a céljukról, hogy csak belenéztem a videókba, nem tudtam róluk semmit, nem szándékoztam tenni semmit senki ellen. Az, ami a gyanúsításban szerepelt, hogy támadni minél előbb, elmondom, hogy ez alatt azt értettem, hogy ki kell menni tüntetni. Nem úgy értettem, hogy szó szerint támadni kell. Van körülöttem 4-5 személy, akik ártalmatlanok, úgy gondoltam, hogy velük megyek ki tüntetni. Azzal kapcsolatban, hogy csatlakozni szeretnék, de ez ennél egy kicsit több dolog, azt értettem, hogy csak csatlakozni akartam, sztrájkolni azért, hogy változzon a politika. Azzal kapcsolatban, hogy le kell vágni a fejüket, és hogy meg kell, hogy halljanak, elmondom, hogy elzavar volt csak a részemről, soha nem bántottam senkit, nem gondoltam komolyan. Lehet, hogy én postáékhoz sem szálltam volna be, semmi. Azzal kapcsolatban, hogy széttépnék, mint a rongyot, elmondom, hogy elmezarabot volt, nem bántanék senkit. Megkérdezte az ügyész, hogy volt-e pszichiátriai intézetben elmeállapotával kapcsolatban. Nem, én nem bolondnak neveznem magamat, indulatkitörései szoktak el lenni. Néha beszélek hülyeségeket, de ez itt meg is szokott állni. Bármiben közreműködök nagyon szívesen, de tényleg nem maradt szándékom senkit bántani. Kérdésre elmondom, hogy úgy emlékszem, hogy ezeket a kijelentéseket az internetről írtam ki. Elmondom, hogy én ezt az egészet nem gondoltam komolyan, csak indulatból mondtam. Az én idiótaságomnak köszönhető. Nem tudtam, hogy miért pont Posta Imrét kerestem meg. Facebookon is 2-3 hete van. Korábban semmilyen internetes fórumban vagy közösségben nem vettem részt, de már várom ezt is. Nekem az volt pusztán a benyomásom Posta Imréről, hogy ő egy kvalifikált ember, személyes találkozón nem vettem részt. Kovács Áront ismertem csak személyesen, a Píköt nem ismerem. Kovács Áront onnan ismerem, hogy beházasodott egy falubeli családba. Őt vettem észre egy videóban, és akkor kezdtem el utána nézni, hogy mi ez az egész. Ha tudom eleve, hogy ilyen elvetemültek, szóba se állok velük. Áronról csak azt tudom, hogy elvált és elköltözött. Ezt nem tudom, hogy volt-e már büntetve. Más érdemi nyilatkozatot ezen első kihallgatása folyamán nem tett. Van-e a saját ismeretet vallomásával kapcsolatban észrevétele? Nincsen. 15 és 17-es lapszámok alól ismertetlen folytatólagos gyanúsítotti kihallgatási jegyzőkönyvét 2022. január 18 már az időben. Panaszt nem tett. És itt közlik ezt a kábítószeres cselekményt, mégpedig termesztésre és fogyasztással elkövetett kábítószer birtoklásának a vétsége miatt. Következők szerint Nagybaracska Bajai utca 33 számú ingatlanban 2021. szeptember 29. napját megelőzően, pontosan már meg nem határozható időben saját használatra csekély mennyiségű kannabiszt termesztett, amelyet a fenti napon 20 óra körüli időben cigaretta formájában elfogyasztott. A kannabisz vonatkozó jogszabályai szerint kábítószernek minősül. Panaszt nem kívánt bejelenteni, vallomást tett. Egy tő kannabiszt termesztettem 2020-ban, és abból maradt meg, és szívtam el. A kannabisz saját fogyasztásom céljából termesztettem. Ezt pontosítottam most kérdésre. Elmondom, hogy elismerem a kábítószer birtoklása vétségének elkövetését. Azt szeretném még elmondani, hogy nem minden nap fogyasztottam kannabiszt, más kábítószert viszont nem fogyasztottam. A kannabisz fogyasztásáról leszoktam, egyébként dohányozni sem dohányzok már. Más érdemi nyilatkozatot nem tett. Erre van-e bármilyen feltétele a saját vallomással? Nincsen. (9.3.3) 15-17-es lapszámról, gondolom, hogy ez nyomozási író előtt egy nyilatkozat lesz.
kapcsolatban. 2021. október második napján állították elő ugye ülésre a tartóztatás elrendelése tárgyában. Ekkor megtörtént és a figyelmeztetések, már előtte a figyelmeztetések a nyomozásban megtörténtek. Személyi körülményeiről nyilatkozott. Nincs ez szöges elkötében, egyébként változnak azok a személyi körülmények. Én tartom el a családot, nagyon nagy probléma, hogy itt vagyok, sok hülyeséget mondtam, de soha nem bántottam senkit, nem verekedtem, nem voltam katona sem. Fegyverekhez nem értek, egyszer vettem egy riasztókészlet, de azt sem kezeltem, de ismétlődnek a dolgok. Tudom, hogy mondtam dolgok, amit nem kellett volna, de nem gondoltam át, eszem ágában nem volna bántani senkit, abszolút nem gondoltam ilyen dolgokat. Azt tudnám felhozni mentségemre, hogy most létesítettem Facebook oldalt, sok problémám volt, anyagi jellegűek Facebook oldal, ingerültebb Pétert, sok információt kaptam onnan hirtelen, eszem ágában nem volt ilyen bűncselekményt elkövetni, soha nem bántottam és nem is bántanék senki. Ügyészi kérdésre válaszolva, az a 4-5 személy, akit említettem, fiatalok, nincsenek szüleik, én dolgoztatom őket, mert erdészeti munkát vállaltam, oda vittem őket, hogy legyen pénzük. 20 év körüliek, ők lettek volna, akik a tüntetésre elvittem volna. Ők nem tudtak erről, nem mondtam nekik semmit, csak tüntetésre tudtam volna őket mozgósítani. A YouTube oldalt nem mutattam meg, nem beszéltem nekik erről. Bírókérdésre azt mondtam csak, hogy a mostani kormány ellen tüntetünk, azt nem tudom, hogy ők megnézték-e a videót, nekik nincs politikai nézeteik, mondtam, hogy ez a kormány nem jó, és le kell őt cserélni. Ezek a fiatalok tele vannak gondokkal, és nem foglalkoznak politikával, de erről nem kérdeztem meg őket. Egy mélyúti hölgyel beszéltem még, interneten ismertem meg, régóta beszélgettünk, barátforma, de nem találkoztunk. Ővele lehet, hogy beszéltem erről a felháborodásomról, elkeseredettségemről, most már rájöttem, hogy saját magamat kellett volna hibáztatni, nem más. Egy barátommal telefonon még megosztottam a gondolatomat, de ő szóba sem mond ilyeneket, mint én, hogy normális ember, én nem vagyok normális, mert hülyeségeket mondtam, azt elismerem. Véleményemet megosztottam a barátommal, ő próbálta visszafogni, mondta, hogy ne viselkedjek ilyen durván, ne rakjak fel ilyeneket a netre. Tanultabb embernek tartom őt, mint magamat, próbált visszatartani. Ezt a személyt nem szeretném megnevezni, ő normális ember, semmi köze az egészhez. Telefonomnak, hogy hasonló nézeteket val, és beszéltem vele az a Postaimben, a Kovácsáról, de velük is csak egy-két alkalommal beszéltem, nem fogtam fel, mire készülnek, nem mentem volna ebbe bele, nem bántottam soha senkit, hangsúlyozta sokat szorra. Nem tudom, miért hívtam fel Posta Imrét, úgy gondoltam, velük megyek sztrájkolni, tudom, hogy elég jól összejöttek ezek a dolgok, nem tudom megmagyarázni, miért hívtam fel Posta Imrét. Egy másodpercig sem gondoltam komolyan ezt az egészet, nem tudtam volna más embert bántani, szóval sem. Ezek voltak az ügy tárgyára tartozó nyomozási bíró előtt tett nyilatkozatai, de ezzel kapcsolatban bármiféle észrevétel nincsen. 36-40, az oldalszámból innen, önvallomás, megpróbálom inkább összefoglalva. Nehezen is így olvasom a kézírását. Nem feltétlenül önökhöz szólok, egyfajta bocsánatkérő levél. Azoknak az embereknek, akiket csúnya becsmérő szavaimmal megbántottam, amennyiben módjuk van, át továbbítsák számukra, hálás lennék érte. Tisztelt Orbán Viktor miniszterelnök úr! Még tisztelettel, sajnálom becsmérő a szavaim, elevével kérek elnézést. Tudok, szavaimra tévedtem, bocsánat tévedésemért. A letartóztatásom alatt volt időm gondolkodni, mérlegelni szavaim súlyát, amiket valójában nem is gondoltam komolyan. Az utóbbi időben sok problémám volt, anyagi és más jellegű, és mindenért önt és a minisztereitől voltam. Gondolkodtam, mérlegeltem a dolgokat, nem ismerek magamra, én valójában nem ilyen ember vagyok, szégyellem is. Rá kellett jöjjek, hogy saját magam hibája véget
Elvakultságomban öröket szittam és kokoltam. Mérlegeltem azóta életem, és rá kellett jöjjek, mekkorát hibáztam. Még soha akkorát életemben nem. Hosszas gondolkodás után írom meg levelem. Tudom, ezzel közel sem teszem jóvá tetteim, de ha kijutok innen, mindenkinek, akiknek rosszat mondtam önökről, elmondom, hogy mekkorát tévedtem. Minden erőmmel azok lesznek, hogy megváltoztassam véleményüket önökről, és hogy az önök által vezetett Fideszre szavazzanak, mert a baloldal javát szolgálja. A Fidesz sokkal több jót tett a néppel, mint bármelyik más kormány. A mostani baloldal csak kárt tett az országban. Bocsánat, a tévedésemnek szavaimnak. Még tisztelettel volna Viktor miniszterelnök úrnak és a minisztereknek, a Fidesznek. Aztán van itt a nyomozási bírónak és az ügyész úrnak címzetten folytatólagosan továbbírva egy levél, amiben gyakorlatilag bemutatja magát és felhozza mindazon egységeket, amelyeket korábban is felhozott, és utóbb most itt a tárgyalási szakaszban is hangoztatott. Ehhez mindenkor hozzátartozott, hogy a személyi körülményét is homlokérve állította, itt is azt mondta. Hangoztatta a hívő, egyébként római katolikus keresztény vallásmember, nem gondolta komolyan, idegességről beszélt, és hogy a politikai nézetekből, meg a politikai váltógazdaság kapcsán összefoglalóan ismertettem, hát úgy látja, hogy majd az Isten dönti el végső soron, hogy a választásokon ki kerül hatalomra, és hogyan alakul a kormányzás rendszere. Kifejezetten elítélni azokat az embereket, akik embertársaikat bántják. Semmi más célja nincs, mint hogy a családjából visszakerüljön a fogvatartotti helyzetéből. Azt a saját magától és nemesnek tartott gondolkodást kívánja követni, ha képes szembenézni a hibáival és változtatni így a eddigi viselkedését. Környéken is jó embernek ismerik önt. Igen, itt is hangsúlyoztam, hogy még a vadászatot sem kerülni. De mindenki ellenére még ugye egy csirkevágástól vagy disznóöléstől is tartózkodik. Elmennek otthonról pontosan.
összefoglalóan ismertettem, de ezek a lényegek valójában nem is volt különösebb lényegi tartalom, csak egyfajta folyamat, illetve ugyanaz a folyamat látható, a másikban ezt én jelenítettem meg. Van-e észrevétel? Nincs. Negyedrendi vállalatot ismertetett tárgyalási vallomásával, nyomozati vallomásaival kapcsolatban van egy észrevétel. Nincsen saját végének észrevétele, másnak észrevétele nincsen. Összefoglalóan ismertettem, negyedrendi vállalat előtt rávonatkozóan tett első, második és harmadik vallomás. Tehát az önt kihallgatását megelőzően egészében kihallgattam Postaegyre elsőrendi vállalatot, Kovács Ágnes másodrendi vállalatot, és hát a lényeget illetően megtörtént a kihallgatása Ferenczényi Ambrus Emil harmadrendi vállalatot is, kifejezetten az önvonatkozásában teljes egészében. A mondandói az ön tekintetében kezdem a legvégéről, Ferenczényi Ambrus Emil nem ismeri önt, összességében annyit hallott csak az egészről, hogy a Kulcsi úgynevezett ítéletküldetést követően valaki jelentkezett telefonon a fiúknál, és hogy esetleg csatlakozni akar, de különösebb részleteket nem tudott, és az is lehet, hogy is önről van szó a személy kapcsán, mert még név sem hangzott fel pontosan. Talán még többet is mondtam az ismertetésben, de ez volt a lényege, hogy önről állított a harmadrendi vállalat, önvonatkozására tudott elmondani. Kovács Áron Dezső pedig azt állítja, hogy az ön felesége fodrász volt, és hogy a gyerekeket vitte oda fodrászatra, és innen eredeztethető Várostorra régi kapcsolat, a ismerettség, de hogy összességében még amikor először telefonált, akkor ez még nem is jutott be neki elsőre, és nem is volt ebben tisztában. Különösebben nem kerültek attól a fodrászati eseménytől, meg a helyi ismertség kapcsán szorosabb kapcsolatban nem volt önök között semmilyen különösebb viszony. A telefonhívás körében pedig ő azt úgy értékelte, úgy értelmezte, hogy elkeseredett, és hogy szívesen csatlakozna, vagy megismerkedne a Píkörrel, esetleg még abban is az is járt az ő fejében, hogy egy találkozót, mármint Píkörös találkozót esetleg ott helyben, annak a lebonyolításában mennyire tudnak közreműködni, és hogy közvetítette a Postaegyréhez. Na most ez nem a szó szerinti tartalom, amit mondott az önvonatkozásában, de a lényeget talán egy évet tudnám megerősíteni. Nincs más, amivel kielégítsenek rá. Aztán az elsőrendi vádban pedig azt mondja, hogy a hívási ismeretlen volt előtte, de egyébként is ezeket a váratlan ismeretlen személyektől érkező telefonhívásokat meglehetősen fenntartásokkal kezeli, ezért is volt provokatív az a kérdés, hogy van-e fegyvere. Ha ugyanis azt válaszolta, hogy van fegyvere, akkor egyébként ő gondolta volna a hívást. Összességében az olvasata, ahogy ön beszélt akkor neki, az számára ugyanazt tartalmazta, mint amit Kovács Áron Dezsőnél jeleztem, nevezetesen, hogy elkeseredett, de szívesen szorul a segítségre, ő pedig a segítségre szoruló embereket támogatja, és hívta esetleg magához, mert nehezen lehetett ugye időpontokat egyeztetni, de egyébként is módszere volt a munkában való közös megismerkedés, hogy jöjjön oda dolgozni a tetőre, és akkor esetleg megismerkednek jobban egymással. De az elsőrendi vállalat vallomásából, másodrendi vallomásából is végső soron egységesen következik az, hogy ők a saját oldalukról sem úgy gondolták, hogy ön a kivégzésre, a hóhér szerepére jelentkezik. Tehát nem így kezelték az ön telefonhívását. Összességükben az ő védekezésükhöz az is hozzátartozik, ennyiben talán önt is érinti, hogy mindenféle az egész ítélethirdetésnek egy szimbólum jellege volt, nem a mondott tartalom lényege, és ennél a végrehajtása szorosan kerülhetett, nekik sem volt eszük ágában sem, ahogy az ön eszének az ágában sem volt ez a verzió benne. Tehát ezt ők se gondolták komolyan, ahogy ön se gondolták. Körülbelül önt érintően ennyiben foglalnám össze az elsőrendi vállalat nyilatkozatát, mást Kópiti Norbert vonatkozásában nem mondom. No, van erre észrevétele, tehát a vállalat társai nevetett nyilatkozatás nincsen külön észrevétele.
Jó. Bizonyítási eljárást folytatni fogom a harmadrendi vállalat kihallgatását, önnek már nem kell maradni, hiszen nem fogja érinteni a bizonyítás most sem. Viszont akkor egyeztessünk talán így a negyedrendű ügyészség, illetve a negyedrendű vállalat jelenlétét, vagy mik azok az eljárás cselekmények, amit ha nem is erre a másfél napra, egy napra, ami hátra van, hanem a következő tárgyalási sorozatra is tervezek, és ahogy én gondolom, a negyedrendi vállalat jelenlétét. Főképp a mai nyilatkozatára figyelemmel, kulcsnak talán az összefoglalt kisebb videóját mindenképpen levetíteni neki, hanem is az egész anyagot, miközben az egész anyagnak egy jelentősebb részét le fogjuk vetíteni úgy, hogy az nem még kifejezetten a negyedrendi vádlatra koncentrálunk, hanem a többi vádlatra is. Tehát őt érintően le kéne vetíteni a kicsi kulcsot. Meg kéne hallgatni ezeket a beszélgetéseket, és ismertetni a leíratot is, de inkább hallgassuk meg, ahol súlyanak is jelentősége lehet, hallgassuk meg előszörben. Ezzel kapcsolatban már szeretném egy WAV formátumban, nem tudom most lejátszani, úgyhogy ez a problémám. Ez viszonylag egy tervezhető, rövidebb időintervallum. Ezt meghaladóan kutatási jegyzőkönyvet fogok ismertetni, ugye a kábítószer vonatkozásában, fogalmam nincs most hirtelen, de gondolom a toxikológiai vélemény, azt kell ismertetnünk, ezt meghaladóan van a bizonyítási indítvány, ami kifejezetten negyedrendi vádas vonatkozásában lenne a bizonyítási eljárásra. Törvényszék nekünk nem áll rendelkezésünkre minden pontosan, de ez nem probléma, mert ugye csak azok az iratok, amit a letartóztatásakor átnyújtottak neki, illetve utána egy pár. Nem tudom, hogy van-e olyan lehallgatási jegyzőkönyv, vagy lehallgatási anyag, bocsánat, amelynél ő vele kapcsolatosan van rögzített hanganyag. Igen. Mert azt viszont szeretné, azon biztos, hogy szeretne itt lenni és azt meghallgatni az egészet, mivel hogy eléggé ilyen kiragadott mondatok vannak, csak ugye ilyen összefoglaló jellegű hanganyag, ez nem a teljes szó szerinti jegyzőkönyv. Igen, tehát ez az egyetlen, amit feltétlenül szükségesnek tartanánk. És egyébként egyébben szerintem a... Tehát tanúbizonyítás. Ja ne, hát az, hogy nem volt, azt nehéz bizonyítani. Csak a jelentésben foglaltam a közlés tömör összefoglalása az, ami rendelkezésre áll, de akkor teljesen felvételt meg tudjuk hallgatni. Jó, én erre az időintervallumra gondolom azt, hogy a bizonyítási eljárásban jelen kell lenni a negyedrendű védőnek, illetve a negyedrendű vádlottnak. Nem hallgattuk még ki ötödrendű vádlottat, illetve 6. és 7. rendű vádlottakat, de egyelőre nekem olyan adatom nincsen, hogy ők ismernék egyáltalán őt. Ha pedig ilyen adat nem merül fel, akkor fölösleges itt lenni akár védőnek is, hiszen az önt érintően nem fog folyni a bizonyítás. Így látom eljárásjogilag a helyzetet, azaz elbocsátom most negyedrendű vádlottat, illetve a negyedrendű védőt is egy tárgyalásról, viszont
azzal, hogy a 18-ai határnapra sem kell. Nem kell, jó, akkor jelzem a kollégának, mert én arra hogy ugye ebben a csavarban most a meghatalmazottból lett kirendelt védő, aztán jön ön, tehát most kirendelt díjat kell. Jegyzőkönyven kívül jelzem, hogy ennek elsősorban ugye az anyagi okai voltak, hogy nem tudták ezt. De kirendelt védői díjat, akkor meg kéne állapítanom. Bejön azért majd 18-án ide jön az ügyvéd úr, és akkor megállapítjuk reggel. Aki kirendelt. Jó, igen. Tehát akkor jöjjön 18-án a kirendelési díj miatt, és utána el is tudjuk. Fogom bocsátani. Nagyon szépen. Érti ön most? Igen. Harmadrendű vádat szeretnék kérdezni a... Nem kérdezzel a legyenlendű válaszról, hiszen megtagadta a vallomást, és akkor nincsen kérdezési lehetőség. Úgy én nem kérdezhetek ugyanisem ilyenkor a vádlottárstól. Tehát van kérdezésében, de ha valaki megtagadja a vallomást, és ezt összegűre tetszi, akkor nem lehet kérdezni a vádlottársaktól. Jó. Rövid úton vagy inkább telefonon tartunk önnel kapcsolatot, fogjuk majd közölni, hogy melyik az a határnap. Ki fogom tűzni ugye a 18-ai, vagy nem tudom mikor folytatjuk a határnap után a következő napokat, és lehet, hogy előre vesszük ezt a részt, és akkor úgy utána már elfelejthetem egy időre, még éppen tovább mutat, és nem kell a tárgyaláson jelen lennie. Telefonon köszönjük. Majd idézni. Elnézést, bíró, nem tudok akadékoskodni, de úgyhogy ezek szerint Ferencinél valós emelőben még van mondani való, ami Covid-ból vettet érinteni, hogy célszerű lenne mondjuk hagyni megtenni neki észrevételre, hogyha van ilyen, csak hogy ne kelljen visszatapsolni őket. Hogy? De ha nem tudom, hogy van-e valamilyen ilyen tartalom még Kókit Norbert vonatkozásában, van-e bármi postaire elsőrendi választ el kívánna mondani? Nincsen, Kovácsának, és önnek van-e? Akkor hallgatunk. Arra lennék, azt szeretném megérteni, tudni, hogy Norbert vallomása észrevételt ér. Tényt tud róla állítani, arra van lehetősége. Fogoltassam tehetőleg. Milyen meggondolásból, hogyan kérdés. Milyen, az kérdés. Akkor például, hogy fogalmaz. Írásban megtehetem az észrevételet? Hogy ne? Akkor írásban fogom. Hogy ne tehetem? Gyakorlatilag a rávonatkozó tényállítások lennének. Csak azért, hogy tudjam megfogalmazni, hogy... De észrevételt tehetnek önök is a vallomással kapcsolatban. Rendben ezeket az észrevételeket pedig úgy tudom ismertetni, akár a egyetemi vádlottat, vagy jelenlétében is. A jegyzőkönyvekül is kapunk. Tudnak jelentkezni, így van. A kirendelt végén fogom küldeni természetesen a jegyzőkönyvet. Akkor viszontlátásra önöket elbocsátom a tárgyalástól. De a harmadik vádlott kihallgatását akkor folytatnánk még. Köszönjük szépen, viszontlátásra, szerelmesünk! Időszakban szóba került ugye a felhasználói, és ebéd közben, ami még eddig eszembe jutott, ugye a felhőnév kapcsán, hogy miért kerülni. Valójában annak a, de végül már nem minden jött azonnal az eszembe, valójában azért került elő a felhőnév, mert a PI-kör ugye nem volt azonos teljesen a PI-klubban, és a PI-körre elkezdtek járni a PI-klubosok, akiket úgy tudnék meghatározni, hogy a Puska Imre weboldalának a regisztrálói, tehát akik ott leveleztek, illetve hozzászólásokat írtak, és őnekik volt felhasználó nevük, ami valójában a Fedő nevük volt, és mikor megismertük egymást, ott voltunk a találkozókon, volt, amikor még kitűzőket is vittünk, és fölvettük, hogy kinek mi a keresztneve, mert ugye nem ismertük egymást, nagyon ritkán találkoztunk,
és hogy megismerjük egymást, de mondjuk a Balú vagy az egyéb különböző becenevek vagy felhasználó neveket, hogy be tudjuk azonosítani. Veled már leveleztünk, de te ő vagy, ezért volt ennek a összegyűjtése, tehát ez volt a fedőnévnek a kezdete. Felhasználni. Csak ezt a pontosítást kell. Rendben. És akkor én is pontosítok. Ha a pontosítást kedvél, akkor azt végül is kitértünk rá délelőtt folyamán, hogy a levelező lista működtetése, fenntartása, karbantartása önrealódott, tehát ő volt azért, aki látta, és azt is kérdeztem, hogy akkor a nem tagdíj, erre is kitértünk, hanem a bevételeknek a nyilvántartása. Van ennek köze a társasházkezelői múlthoz, hogy akkor ez így önre szakadt ez a feladat? Nagy valószínűséggel, mivel társasházkezeléssel foglalkoztam, ezért a bizonyos könyvelési technikákat, nyilvántartást, hát ezeket a részeket, mert ezek a vádállítások egyébként, ebben egyetért a váddal, ezeket nem vitatja, ezt jól értem akkor ezek alapján. Próbálom kisarkítani azt, hogy mi az, ami ellentétes, ezt állítjuk. Látod, hogy gyakorlatilag a jó a P-körön belül, alapvetően ezek a feladatkörű szereplők jutottak létre. Mivel nekem volt ebben gyakorlatom, természetesen én magamra vállaltam, de ennek semmi köze a társasházkezelői tevékenységemhez, csak annyi, hogy volt gyakorlatom, hogy kell csinálni. Persze, ugyanakkor az hatódott. A feltett anyagokat, esetleg önáltal tovább jutott anyagokat elolvasta? Többségében igen. Most pedig ide írásainál lehetett olyan, hogy esetleg nem olvasott, hanem tartalmával nem volt tisztában. Előfordulhat, hogy volt egy-két levél, amit továbbítottam, de többségében, nagy összességében biztos, hogy tisztában voltam előtt továbbított. Ugye itt a találkozók, amiket nevesít a vádirat, az részünk a érdem. Kezdünk. Aztán van már fút. Majd a kulcsi rész. Ezeken részt vett, ezeken mind a három jelen volt. Úgy emlékeznék olyanra is, hogy nem tudom melyik a második húzás, nem tudom, hogy a szervezeti felépítésről is volt beszélni, és a tanúkkal is ezt megosztották. Ennek mi volt azóta, hogy ott az ennyire előtérbe került, hogy akkor a szervezet tagozódásáról is szót ejtettek? Érdem, kimondottan, ugye az volt az energia térbeli áramnak, hogy a tudatosság állapotában ki hova érkezett. És ezt a Lőrinc Éva alkotta meg ezt az egész fogalmi rendszert, a hittvallal az egyetekben. Az Éva megkért engem, hogy én is megtessem. Erről beszélgettünk, átbeszéltünk, de ez volt valójában a szellemi szándék és cél, amiben kinyilvánítottuk, hogy mindenki saját maga döntse el, tudatilag hol tart, mit szeretne az életével kezdeni, akar-e részt venni közösségi munkába, és ezért lett felolvasva. Esetleg az ítélet kihirdetése vonatkozásában, a kulcsítéletről beszélek, a kulcsítélet kihirdetése vonatkozásában az államnak tanácsolta valamit, javasolta valamit, emlékszik egy ilyen részre. Akár az előadások tekintetében, akár a befoglaltnak. Most nem a listára gondolom, hogy milyen név kerül, mert ezt tisztáztunk, hanem magát Beszélgettünk, az egész biztos, hogy beszélgettünk arról a helyzetről, arról a lelki állapotról, amiért ide eljutottak az emberek. Tehát nem kimondottam az államnak, hanem ott hívtunk körbe, csináltuk az
vacsorához, illetve a következő napi ételhez az előkészítés, és annak a közben beszélgetni. Pontosan szó szerint mit mondtam, arra nem emlékszem, de természetesen a lelki frusztráltság az, amikor a Covid utáni időszakban az emberek a bezártság miatt, a fel nem dolgozott élmények miatt, ahogy érezték magukat, az mind szóba került ott. Autonómia NFNK összefüggésében szóba került el Skype beszélgetésen, vagy valami nem emlékszik ilyen tartalomra. Autonómiára nem emlékszem, de nem tudom, hogy ez alatt egyáltalán volt egy íromány, vagy milyen dolog. Voltak olyan píkör szellemiséget valló emberek a csoportosulásban, akik annak idején még a Réka-táborban is már jelen voltak, és Erdélyből származtak, vagy valahonnan, előfordulhat, hogy a levelezésben volt szó, de akkor az biztos, igen, így van, vagy voltak talán még Szlovákiából is, tehát olyan tényleg. Itt az anyaország kapcsán biztos, hogy nem emlékszem rá, hogy beszéltünk volna autonómiáról, nem is lett volna indokolt szerintem. De most ezen ágában nincs megsérteni, de ugye a két vonal, hogy Magyarország, és van az a Magyar Köztársaság. Ez gyakorlatilag egy alternativitást jelent, ami a gondolkodásában, hogy ezt megjelölti, hogy ugyanez lett volna, vagy volt egy ilyen kifutás esetleg a píkörnek, hogy az lehessen egy alternatív választási lehetőség a fennálló rendhez képest, érti? Tehát, ahogy a ügyész úr helyett eljárhatna a Magyar Köztársaság ügyészségének helyett a legfelsőbb bíróság is, ugyanúgy akár ennek lehet. Most ez alapvetően ennek nincs realitása, amit mondta. Én áttettem volna ezt az ügyet a legfelsőbbire, nem tudom hova áttenni, és nem hiszem, hogy ott van bírók elbírálna ezt az ügyet. Tehát ez csak a fantázia világban létezik. A weboldalt meg tudom mutatni, a weboldal, de hát weboldala szerintem Harry Potter. És van is vezetés, körülbelül akkor a varázsvilág ez a világ. De hogy ehelyett a píkörből lehet ez a varázsvilág, vagy ez az alternativitás, vagy esetleg több is lehet. Tehát mondom, az öngondokodás, most megsértettem, de az hogy csak élesen fogalmaztam, de legalább érti így, hogy az öngondolkodásnak megjelente úgy, hogy esetleg egyfajta politikai, vagy egy közjúban szerint alternativitást kell a píkör, MFNK-ből kiléphet. Nem, a píkörnél biztos, hogy nem, de abban mindenképpen, tehát az, hogy legyen egy alternatív megoldás, ami élhető világ, az természetesen ott van a tudatában a legtöbb embernek. Azért van ott a tudatában a legtöbb embernek, mert tudom, bíró úgy gondolja, ugye, hogy ez Harry Potter világa, csak hogyha az eljárásjogi előkérdésben bele tudnánk menni, amit ön el fog utasítani, és már megtette, de ha most újra szóba hozom, ha csak annyit elmondok róla, hogy anélkül, tehát ki az államtagadó, akkor aki meg sem vizsgálja az eshetőségét annak, miért feltételezi valaki, akár magánemberként, orvosként, tanítóként vagy bíróként, hogy ez szóba sem jöhet addig, amíg nem vizsgálta meg ennek az esélyét jogszabályokkal, egyebekkel. Egy nagyon egyszerű dolog, hogy jöhet ez szóba, hogy a világon érthető legyen. Vannak jogi entitások, vannak cégek, vállalkozások, vagy bármilyen más jogi entitás, nem cég, ami nem ember, ugye, nem jogi entitás. A jogi entitás, hogyha élő kapcsolatban van, tehát szolgáltatást nyújt egymásnak, tudnak kötni szerződést. Ez így van a jogban, ugye? Tehát, hogyha van egy ilyen élő szerződés, jogi személyek, az állam az nevezhető jogi entitásnak? Ha az állam jogi entitásnak nevezhető, és az államok kötnek egymással szerződéseket, akkor ők ugye kapcsolatban vannak, valamilyen kapcsolatban, élő kapcsolatban. Most,
Ha megnézzük a jogfolytonosságot, vagy az utódlás, vagy előzményeket, ha ezt nem vizsgáljuk, akkor feltételezésből eleve kijelentjük, hogy ez lehetetlen. Ha viszont elkezdjük megvizsgálni, és elkezdjük kutatni de jure a jogi folyamatokat, élő szerződéseket, akkor ott a kérdés, hogy ha két jogi entitás szerződést köt, akkor őnekik, ha változás van az adatainkban, mint hogy engem megtetszett kérdezni, hogy van-e változás az adatainkban, akkor módosítani kell. Ugye egy szerződés, van egy élő szerződés, és egy jogi entitásnak változás van az adataiban, akkor ezt a szerződést módosítani kell. Akkor nagyon egyszerű, meg lehet nézni, csak az én fantáziámban van egy Harry Potter-e a magyar állam, nagy M-mel, nagy A-val, mint a 2014-es törvények előtt, amit annak idején Magyar Köztársaságnak neveztek, illetve az a neve, mert hogy az Európai Uniós csatlakozási szerződés az a Magyar Köztársasággal köttetett, és nincs szerződés módosítás. Akkor én, mint aki nem tanult jogot, de elkezdem kutatni a jogot, és tanulmányozom, akkor joggal feltételezem, hogy valami nem stimmel, illetve minimum két államnak kell léteznie, mert ha változott vagy utód, akkor ott kellett volna szerződést módosítani. Nem, én csak elpróbáltam érzékelni, miért gondolom így. Magam eljárható, vagy eljáró bírónak tekintem magam. Vitlen ezt vizsgáltam csak, és így is ezt vizsgálni, hogy eljárhatunk el. És adott esetben ugye egy nyilvánítottam, hogy eljárható. Megindokolni meg kell indokolnom, csak meg az így döntő határozatban, hogy miért gondolom ezt így. Jó. Rendben. Ismertetem az őktől származó szűkkörű nyomozati nyilatkozatokat. Lehet, hogy ezt összefoglalom most megkérdezni. Igen, összefoglalom tenni. Pedig úgy, hogy a 9.4 16-ból az 1-től 7 oldalszámokig, 8-tól 24 oldalszámokig szeretnő gyanúsítotti vallomásokat ismertettem. A 9.3.8 alól – 102 és 103 oldalak alatti úgynevezett bocsánatkérésre álló beadványt, és ismertetem akár több helyről is bejelözzük meg itt a 45 és a 65 lapszámok alól, tehát 9.3.8-nál, ugye? És annak a 45-65 lapszámokból a harmadik féli nyilatkozat, most tudom, a harmadik féli nyilatkozat, ezt ismertem. És majd részletesen mindjárt, az lesz a vége, a 9.3.8-20-tól 22. oldalra a nyomozási bíró előtt tett nyilatkozatát vallomással. Összefoglalva, tehát a gyanúsítotti kihallgatásnál, folytatólag gyanúsítotti kihallgatásnál megtagadta a vallomástételt, alapvetően akkor is már kiderült a védekezésének az a fajta lényege, hogy nem ismert el ügyészségmutatását ott akkor, és abban az eljárásban is így nem is tekintette magát gyanúsítottnak, ezért az első gyanúsítotti jegyzőkönyvet alá sem írta, a folytatólagos gyanúsítotti jegyzőkönyvet aláírta, de már csak külön harmadik félként szereplő személyként, és akkor már az ügyész úrnak is, kifejezetten az ügyész úrnak is címzettem, ahonnan itt van, ez talán egy nyomozási bírónak, nem tudom kinek címzett, harmadik féli nyilatkozatban részletesen kifejtette azt, aminek lényegét gyakorlatilag elmondta itt kezdetben is, hogy miért nem ismeri el az én joghatóságomat sem, és hogy miért létezik a Magyar Köztársaság, illetve hát még az alkotmány szerint az 1949. évi 20-as törvény alapján fennálló egy másik Magyarország, vagy Magyar Köztársaság, aminek ő az állampolgára,
és így módon különálló szervek azok, akik eljárhatnak akár a jogszolgáltatás területén is, és nem pedig Magyarországhoz, a de facto Magyarországhoz tartozó szervek, de jure létező másik Magyarország vonatkozásában. Ez a mert ez ha halványit megértettem a lényegét, akkor tökéletes összefoglalás volt a részemről, és ne kritizálja ezt, mert az annak a lényege és a pontossága már nem ennek az ügynek a tárgya, csak ezért mondom ezt. De az üggyel kapcsolatosan, hogy mit tett, vagy mit nem tett, hogyan gondolkodott, nem mondott semmit sem egy gyanúsítotti kihallgatások során, és a harmadik fél nyilatkozat sem tartalmazott ilyen. A bocsánatkéréses dolgot azt lehet, hogy ismertetnem kell, de talán annak az volt a lényege, hogy ahhoz, hogy ő tudjon, hogy mások megbocsássanak, önnek kell megbocsátania, és akkor gyakorlatilag ez a fajta lelki bevonódása olvasható ki sorokban elsődlegesen, amit kiemelik, de ezt inkább részletesen ismertetem, mert nem tudom megragadni maga teljességében. Kedves, aranyos, drága ügyészségen dolgozó Cserháti Sándor, és ügyészségen dolgozó kedves, aranyos, drága emberek, anyukák, apukák, gyermekek, úgy írok önnek, mint édesanyja, azoknak az embertársaimnak, akik szüleik, gyermekei, akik érző lélekkel, családanák az édesanyja, aki ott szeretne lenni a fia esküvőjén október 8-án, mert ez hozzá tartozik emberi nagy évvel, mi voltunkhoz az az édesanyja, vagy egy nagy ével, aki tiszta szívvel nem csak szereti a gyermekeit, de legjobb tudása, és képességei szerint a legjobbat is akarja nekik nyújtani, és a lehető legtöbbet megtenni értük a következő nemzedékért, hogy egy szabad, boldog, képességei kiteljesítését lehetővé tevő, élhető jövő várja, a védekezés már megjelent, gyermekeinket, unokáinkat itt a Földön. Az az édesanyja, aki szeretné ugyanezt feltételezni önökről is, hogy önöket is ugyanez motiválja emberként ahhoz, hogy ez így legyen, bocsánatot kellene kérnem, de az őszinte bocsánatkéréshez előbb meg kell tudnom bocsájtani. Megbocsájtani mindazokért, a valós és véres sérelmekért, az úgy minden érintettjének és önöknek is, családjaiknak, őseiknek, leszármazottnak és nemzetünknek is, amiket elkövettek ellenem, a családom őseim, leszármazottaim és nemzetem ellen. Én most megbocsájtok mindazért a valós és véres sérelmekért, az ügy minden érintettjének, önöknek és családjaiknak, az őseiknek, leszármazottnak, nemzetünknek is, amiket elkövettek ellenem, a családom őseim, leszármazottaim és nemzetem ellen, és elengedek minden következményt, feloldozok minden érintett. Tehát most, hogy valóban képes voltam megbocsátani, én is az ügy minden érintettjétől és önöktől is, családjaitól, az őseinktől, a leszármazottaitól és nemzeteiktől, és kérem, bocsássanak meg mindazokért a valós és véres sérelmeket, amiket elkövettem az ügy minden érintettje és önök ellen, családjaik, őseik, leszármazottaik és a nemzeteik ellen, megbocsátok önmagamnak is. Mindezek következtében képessé válhatunk békés egymás éléssel, együttműködéssel olyan helyét teremteni földünket, hogy a gyermekeinknek, unokáinkra, következő nemzedékeknek is lesz kilátással szabad, harmonikus, természetes földi életre. A Föld, a közös örökségünk, és lehet leszármazottaink a jövőben közös családot alapítanak, hogy fognak emlékezni ránk. Kötünk kérdéssel a végre, elő az Ambrus családból, ugye ahogy egyébként az bejegyeztésre is került. Jó, és akkor a nyomozási bírói rész, az az egyetlen olyan nyomozási bíró előtt nyilatkozott, ahol az ügyre is nyilatkozott. Személyi körülményein túl Pikörrel 2 éve álló kapcsolatban összejöttek szervezésében veszek részt, a szervezésben legutóbb én, Áron és meg
Imre voltunk benne, változóan a létszám, hogy mennyien vannak a körben. Fikörrel úgy kerültem kapcsolatba, hogy volt egy felhívás az interneten, és annak az összejövetelére mentem el 2 évvel ezelőtt. Nem volt konkrétum benne, hogy mire irányul a felhívás, postaimre tevékenységét nem ismertem korábban. Nem ismertem olyan embert, aki ilyen eseményekre járt volna, az interneten láttam csak. Ez egy közösség, ahol beszélgettek az emberek, egy laza közösség, élhető jogok alkotása volt mindig is a téma. Akik oda járnak, azoknak teljesen változó volt az élete. Vannak jó élettel rendelkezők, és vannak akiknek rosszabb. Beszélgetések voltak, meg előadások, Magyar Köztársaság állampolgárságával rendelkezem, ezt úgy írtam, 2012-ben megalakult ez az új államforma, és én a Magyar Köztársaság képviseleténél tettem nyilatkozatot, ezt elküldték a főügyészségnek, meg tudják nézni, viszont most semmi nincs nálam. A Magyarok Nemzeti Felelős Kormánya, kicsit keverve, ez nem létezik per pillanat, tudomásom szerint volt idő, amikor megalakult egy ilyen, de jelen pillanatban nem létezik. Felhívások nem valós felhívások, senkinek nem volt szándéka semmiféle emberülésre. Ennek a felhívásnak az volt a célja, hogy odafigyeljenek rá a hatóságok, beszéljenek velünk, szabadabb életkörülmények lehetősége lenne a cél, hogy konkrétan mit értek ez alatt, ezt nem tudom megfogalmazni. A lőszer, volt ilyen része is, nos édesapám vadász volt, hogy került hozzá önhöz, nem tartozik az ügyhöz. Nincs arról a tudomásom, hogy a többieket megkeresték azzal, hogy embert öljenek, postaimre, előadásainak, üzeneteinek céljára nem szeretnék válaszolni. A 33 kivegyzésével az volt a cél, hogy a hatóság szóba álljon velünk, nem az, hogy ténylegesen megtörténjen. Az előadásnak és a találkozásoknak az volt a célja, hogy meghalljanak minket. Tudtam, hogy közzé volt téve, hiszen élő adás volt. A szervezésben nem vettem részt, ez nem az én dolgom. A meghívót én készítettem az ítélet hirdetésnek, nem tudtam, hogy mi lesz a tárgya, nem tudom, hogy konkrétan ezt kitalálta ki. A vezetőknek nem volt szándéka arra, hogy a végrehajtáshoz keressen embereket. Nem tudtam, hogy keresnek előzetesen embereket. Volt, hogy tartottam előadásokat a gyerekekről, az élet olyan részéről, hogy a gyerekeket a szeretetre, a tiszteletre nevelik, valamint egy alternatív iskolát szerettünk volna, ahol az élet gyakorlati részét is megtanulják. Ez a fő tevékenység. Nem mi hoztuk létre az alapítványt, hanem volt egy működő alapítvány, amit átvettünk, kész volt ez, amiben már szerepeltek célok, az oktatás segítése, a magyarság segítése, hátrányos helyzetű emberek segítése, magyar néphagyományok őrzése, felügyelőbizottsági tag voltam, nyilvántartásban van véve, ennek a neve is a Jelek János Alapítványfóti székhellyel. Szeretet erejével akartam megváltoztatni a világot, ahol a rend, a tisztaság és a tisztelet az, ami motiválja az embereket. Amikor meghallottam a 33 emberrel kiszabott halálos ítéletet, és amikor postaimre végrehajtókat kért, erről azt gondoltam, hogy egy fordított pszichológia áll fenn, amikor azért mond ki valaki valamit, hogy ne történjen meg. Megelőzés céljából történt mindez. Soha nem láttam, és sosem láttam itt olyan embert, aki ilyesfajta szándékkal rendelkezett volna. Nem tudom postai ügyről, től kell megkérdezni, hogy miért mondta azt, hogy valakit veség kell szúrni, ki kell mondani, hogy ne történjen meg. Nem az emberekben van a feszültség, hanem a társadalomban, ezért kell kimondani. Azért csinálja, mert a társadalomban nagy a feszültség, és ezt szerette volna, hogy levezessük, és ezért is mondta ki, hogy ne történjen meg. Egymást elfogadó, szerető és tisztelő társadalmat szeretnénk létrehozni. Tehát ezt a veseszúrásnak, hogy gyorsan kell meghalni, azért volt a postai menetről, hogy ne történjen meg. Sosem láttam benne ülési ösztönt. Ez volt a nyomozási tett nyilatkozatára, van egy észrevétele. Szerintem most is pontosan ugye ezt mondtam, egyetlen egy mondat van, ami nem. Szerintem azt, hogy nem tudtam róla, hogy azt szerintem azt rosszul lehet lejegyezni, nem tudtam róla, hogy milyen szándék történt, azt mármint ott valahol az utolsó kétharmadnál. A vezetőknek nem volt szándék arra, hogy végrehajtáshoz kereső embereket, hanem sok több helyen a szándék. Hogy nem tudtam arról, hogy ilyen szándékuk volt, az biztos, hogy nem ezt mondtam, vagy nem így akartam mondani, mert ezt így nem is mondhatom ki, mert sosem volt ilyen, tehát nem, hogy nem tudtam róla, hogy ilyen szándék volt, hanem nem volt ilyen szándék. Sosem láttam olyan embert, aki ilyesfajta szándékkal rendelkezett volna. Ez így Majd akkor igazán mindegy, szóval igyekszem mindig pontosan fogalmazni, és ott van egy mondat, ami szerintem nem azt fogalmazta meg, amit én az összes többi úgy van, ahogy gondolom, és ahogy érzem, de ott van egy sosem láttam benne ölési ösztönt, időben. Nem volt olyan, hogy másodban de valamit.
téve, hiszen előadás volt, a szervezésében nem vettem részt, ez nem az én voltam. Mármint az élőadásnak a szervezésében. Az, hogy a szervezésben nem vettem részt, tehát erre gondoltam, hogy csak az élőadás szervezésében nem vettem részt. Ítélethirdetésnek nem tudtam, mi lesz a tárgya. Konkrétan nem tudtam, hogy mi lesz pontosan kihirdetve szó szerint, tehát nem volt megfogalmazva előre. És nem akartam. Na, de akkor persze, ott voltunk előtte, beszélgettünk róla. És hogy ezek marasztaló ítéletek lesznek. Nem, hogy a tárgya, Halálos ítéletek lesznek. nem, hogy a tárgya az alatt azt ér. Abban a helyzetben biztos, hogy nem tudtam olyan flottul fogalmazni, mint általában szoktam, de azt, hogy nem tudtam, hogy mi lesz a tárgya, magyarán nem tudtam, hogy kik ellen, vagy milyen ítélet fog elhangzani. Magát az egészet természetesen tudtam, hogy az energia errefelé megölős téma lesz, hiszen a meghívót is én küldtem ki, de hogy a tárgya már hogy pontosan kikről fog szólni és hogyan, azt nem tudtam elő. Tehát az sem, hogy mondjuk 5 évi szabadság, ezt visszatott. Ilyenről szól el. Halálbüntetést. Az, hogy 5 évi szabadság, Halálbüntetést. Vagy csak a halálbüntetés volt és kész? nem, halálbüntetés nem, halálra ítélték magukat. De ez már nem volt előre? Nem, de ez az én fejemben mindig is így van, valaki magát egy mintázatot halálra kell ítéljen, amit az előtt is mondtam. Ez nagyon biztos furcsa megérteni, de ahhoz nem lehet másképp eljutni a végeredményig, csak ha valaki tud különösen gondolkodni, már a szellemiségére. Azt a mintázatot kell megölni, halálra ítélni, ami alapján jelenleg a társadalom működik. De nem mi ítélünk bárkit halálra, hanem azért van az, hogy halálra ítéli magát, hogy meg kell ölni a mintázatot, az a rend, az az élet, amit a bocsánatkérésben írtam, az meg tudjon valósulni. De hogy erre az úgy szól, hogy az ítéletet, azt előzetesen megmondtam. Benne volt a térnek ez. De hogy valójában el fogja hangzani, azt nem tudtam, mert ugye arra hivatkoztam, mindig ott konkrétan dőlt el, hogy ki mit fog mondani. Tehát nem volt pontosan meghatározva, valójában azt fog elhangzani, amit a meghívóba beírtunk. Igen, de most itt a szóbeli kiallgatásnál az is kerültre került, hogy akár füzetet tartva az áron természetesen nem egyeztetett. Nem egyeztetett, beszélgettünk, hogy ő mit ért az ő gondolatairól, igen. De nem hoztunk egy határozatot, hogy ezt és ezt kell mondani. Meg hogy az ő nem kerültek fel a listára a nevek, ha ő nem is mondott valamit, hanem elhangzottak nevek. És akkor ez az ítélettel, a kínos ítélettel kettős a cél. Odafigyeljenek velem, amit itt is mondnak, de itt egy kicsit úgy tűnik ebből a nyomozási vallomásból, hogy utána nem tudta, hogy mégis mi történik, majd amikor megszületik a valamelyest váratlanul ért halálos ítélet, akkor társítja hozzá ezt a fordító pszichológiát. De a mostani mondandójában meg inkább úgy tűnik, mintha már eleve ez hozzá volt rendeltetve a tervhez is. A fordított pszichológia, azt nem tudtam akkor hozzátársítani, mivel az egész píkörös szellemiség, illetve ahogy az mindenki munkát, az végig a fordított pszichológiáról szól. Még egy mondat elején, tehát a fordított pszichológia azt nem lehet másképp értelmezni, csak úgy, amikor valakinek az életét veszélyeztetik, és ez alatt mondjuk maradjunk csak a gyerektémánál, elveszik a gyermekét, akkor az ugyanúgy szorogatják a nyakára taposnak meg, és mosolyogják, adod a gyermekedet. És az anya oroszlán módjára ne védje a saját gyermekét, akit a testén keresztül adott életet. Elvárja a struktúra, a hatalom, hogy adod, mert különben
A fordított pszichológiában ki kell, hogy mondjuk, amikor hiába mondjuk szépen jól, hogy nem veheted el a gyermekemet, nem a tiéd, azért, mert egy papírt nem írtam alá. Fordított pszichológia, tehát valami olyan eszköz kell, amiben szembesítem avval, hogy ő megy túl a határokon, és ezt bennük teszitek. Tehát ez a tükör. Értem. Önnek van bármilyen szerint, kivel arról bármit mondani, hogy miért lett különbség a Fóti, illetve a Kulcsi ítélethirdetéshez képest. Ugye a Fótiban még a végrehajtásról a szó is esik, az az isteni gondviselésre van bízva, máshogy azok megfogalmazva, de most mindegy is, de nincs egy konkrét felhívás a végrehajtásra. Ennek a végén pedig, ha én jól tudom, már a Kovács Ároni szövegben is, tehát a kimondott ítéleti szövegben is már ő végrehajtókat keresel, és ehhez társult el a szóval a mostanidre. Hogy miért kellenek akkor ehhez végrehajtók a fordított pszichológiához, hogy miért kell kimondani a végrehajtásra is kell, mert a fordított pszichológiai célmér nem érhető el ugyanúgy, ahogy korábban a Fóti ítéletben. Miért kell kifejezetten a végrehajtásra, tehát nem a halálos ítéletre, hanem a kivégzésre helyezni a hangsúlyt. Nem kivégzés, óriási különbség a kivégzés fogalmi tartalom és a végrehajtás. Nem. Tehát a végrehajtás az azt jelenti, hogy végrehajtja valaki azt a szellemi dolgot, amit kimondott. Most kifejezetten a kimondott szóval, jó, gondolom, hogy versenyszúgják, tehát akár ezzel a résszel, tehát a kivégzést, a végrehajtás, a halálos ítélet végrehajtását miért kellett szóba hozni a ítélet kivégzése kapcsán, a fordított pszichológiához működő. Ennek egyetlen egy oka lehetett, amit menet közül, hogy amikor itt nem tudtuk előre, hogy mi lesz a vége, vagy mi lesz, tehát erről nem beszélgettünk, minden nem is volt ott előtte nap, csak másnap. Még meg is fordult a fejemben, hogy amikor az Imre beszélt erről a végrehajtásról, túltolja, annyira túltolja, hogy biztos legyen benne, hogy ez már az inger küszöböt túllépje, és reagáljon rá a hatalom és a hatóság, mert ott volt az a tudatállapot mögötte, hogy célkeresztbe vettek, és akár minket is likvidálhatnak, ha úgy gondolja a bizonyos körök, hogy mi vagyunk az ellenség, a vélt ellenség. És ezért volt, tehát én nekem az jött akkor le, olyan szinten túltolja, hogy biztos, hogy itt változás legyen, és elinduljon valami, az inger küszöböt túllépni. Komolyan megy. Nem az ítélet, hát szóba álljanak, hogy megkérdezzék, hogy miért van ez, és végre el lehessen mondani, hogy miért van ez, és mi történik a társadalomnak bizonyos rétegeiben. De nem fogja tudni, mi az inger küszöböt az, ami komolytalan. A komolytalan és a komoly, ez nem megfelelő. Nem hanem a címzetnek. Ha a címzet komolytalannak fogja gondolni a dolgot, akkor az nem fogja tudni, hogy nem inger küszöböt. Komolytalannak gondolja abba, hogy ő veszélyeztetve van, ugye, mint ahogy látszik is, hogy nem kér senki védelme, de mégiscsak komoly, mert mégiscsak itt állunk. Ez egy oximoron, ugye, összeegyeztetetlen ellentét, ami valójában a szellemi térből így keletkezik le a fizikai síkra. Mert igenis elérte a célját, mert itt most elmondhatjuk, és mégiscsak ki tudjuk mondani, hogy mi történik a társadalomban, és mit tapasztaltunk, és ez nem az én egyedi tapasztalásom, nagyon sok embernek a tapasztalása. Csak itt azt, hogy az inger küszöböket túllépjük, vegyék komolyan, nekem ez teljesen azt jelenti. Vegyék komolyan, hogy a társadalomban az emberek nem tudnak élni, nincs munkájuk. Én Kokit Norbertet nem ismertem, nem tudtam, de az ő életük és az ő levele pontosan tükrözi nagyon-nagyon sok embernek az életútját, amikor nincs lehetősége, nem tud megmozdulni, nem tud lépni, és elkeseredettségében mond olyat, amit nem is gondolja, hogy megvalósítanak. Ennek tudomására, hogy bárki jelentkezett esetleg, úgy szó szerint ezeket a dolgokat, hogy itt vagyok, jelentkezett, és hajlandó vagyok részt venni bármilyen merényletben. Biztos, hogy nem. Én nem tudok róla, a fiúkkal is beszélgetünk erről, tőlük se tudok róla, viszont arról tudok, hogy csak abban a kisvárosban, hogy én lakom,
többen jelezték vissza, hogy végre valaki kimondta, amit gondolunk. Nagyon sokan gondoljuk ezt, hogy elviselhetetlen már az élet. És nem azt mondták, hogy én jövök és végrehajtom meg, ő hol kell erre jelentkezni. Végre valaki kimondta, ami fáj. Önben megfordult az a mondat, hogy esetleg valaki ezt mégsem így tudja értelmezni, hanem mégiscsak. Ugye pont azért, mert elkeseredett emberekről van szó, akik gyakran elvesztették az ingatlanukat, netán már az élet sem olyan fontos öngyilkossági gondolatokkal küzdködnek, és hát ilyenkor könnyedebben választanak drasztikus, radikális megoldásokat, és esetleg hát felülnek ennek, és végre is hajtják azt, amit. Meg se fordult a fejembe, azért nem, mert ha az devizáról beszélünk az ingatlani telepről, akkor meg lehet nézni a magyar statisztikát, kb. 5000 ember lett öngyilkos a devizahitel miatt. Tehát igazából a magyar ember az először, a maglélek az először önmaga ellen fog fordulni, és nem más ellen. Egyrészt, másrészt viszont ezeket a videókat, addig, amíg úgy gondolom, hogy a mi közvetítésünkkel került ki a YouTube-ra, tehát a térbe, ezt kimondottan az a réteg nézte meg, aki ebbe a szellemi térbe, ebbe a mentális mezőbe, ebbe a gondolkodásba tartozott, ők pedig ugyanúgy hasonlóan, tehát ugyanúgy sosincs, hasonlóan éreznek, gondolkodnak, mint mi, és ők bennük ez meg sem fordul, mert ők píkörösök, szellemnek. Amit meg utána a média kitett, az pedig már nem a mi felelősségünk, mert akkor már azok az emberek is megnézték, amit a fősodratú média reklámozott. Azokhoz a körökhöz is eljutott, amihez nem biztos, hogy el kellett volna jutni. Egyébként, amit a píkör már alakult funtra meg puncsra, abban nem értek el a kezdet, de a kezdetek miatt kérdezem meg, ahhoz van még közelnek a UCC vagy micsodának a szerződés bejegyzett állam, ezek tovább mentek az önök gondolkodása, hogy Magyarország csak egy bejegyzett állam, a tőzsdén, azt hiszem valami ilyesmi ez a gondolkodás, vagy ez a farkas, a licának volt ez az irányzata, de hogy vagy ez teljesen eltűnt vele együtt, vagy azért ez is megmaradt. Van-e anarchista jellege? Mivel a PRIKÖR nem egy szervezet, ezért én nem tudom megmondani, hogy van-e olyan ember, aki hasonlóan gondolkodik, mint mi, és a fejében megmaradt-e, vagy gondolkodik. Biztosan elindítottak ez a téma, amit a Lica felvetett, és amit feszegetett, ez egész biztosan kérdéseket indított meg az emberek fejében, de mi sosem newszisztünk. Amikor volt a... Jó, anarchista gondolkodás, tehát gyakorlatilag anarchizmus, hogy állam nem kell, állam nélküliség, nem kell állami hatalom fölöttünk. Nem konkrét állam, hanem egyáltalán. Ez egy nagyon érdekes, ezt nem lehet így kifejteni. Ezt azért nem lehet. Volt egy közös gondolkodás, ebben nagy célban. De csak egy mondat erejéig, hogy ilyen eszmerendszer. Azért igenis és nem is, mert állam nélkül jelenleg a mai világban nem igazán tudunk működni. Tehát az állam az egy infrastruktúra. Mivel a városi léthez tartozik egy infrastruktúra, közvilágítás, szennyvízvezeték, stb., nem politikáról, nem pártokról beszélünk, kiszolgáló infrastruktúráról. Tehát eleve nem mondhatom azt, hogy államellenes vagyok, mert megszűnik az élhető világ a városban, holott mi az élhető életet szeretnénk teremteni. De azt, hogy egy természeti rendben beleavatkozzon túlzottan egy állami infrastruktúra, például megtiltsa a kutak ásását, vagy a kutak használatát, ez már életellenes. Innentől az állami infrastruktúrának, vagy az államnak vissza kell fognia magát. Ilyen gondolatok és ilyen eszmeiség volt köztünk. És ez közös? Hát az, hogy közös, az élet támogatása és az élet ellenes megnyilvánulás, az biztos, hogy közös volt mindenkivel. Ez például valamelyik ülésen előkerült? Most pont így nem, nagyon sok mindenről beszélgetünk természetesen, de ez nem anarchizmus.
Ez az, hogy Állam csak szolgáltató állam. És nagyon szűkkel legyen aznak az államnak a hatalma, vagy abban benne. Nem hatalma, az állam szolgál, és nem hatalma ember. Tehát azt én olvashatom, vagy csak nem az említett. Én is igazságos Igen, nemzeti hitvallásbíró kint van. Amiről én beszélek, a nemzeti hitvallás, ami kint van a falon, ugyanerről beszél. Csak a kérdés az, hogy a valóságban az valósul meg, a hatóságok, az ügyintézők, akik ott ülnek a gyárhivatalba, az okmányirodában, azok ezt a szellemiséget képviselik, vagy pedig büntetnek. Tehát akkor maradjunk meg, csak legyen más. Szolgáltasson, ami az eredendő feladata. És csak addig a mértékig, amikor a feltétlenül szükség. Amíg az életet támogatja. Értettem. Folytatjuk 18-án Jézusnak fogom megadni a kérdezés lehetőségét, és azt követően lesznek a védelem is, illetve a vádlati oldal is, és akkor az ötödrendű vádlat kihallgatására szorítkozik. Jöjjön 11-re. Láthatja ügyvédül, hogy fölöslegesen ne várakozzon, hamarabb nem lehet, hogy később kerül sorra, meglátjuk, annyit esetleg tud nekem mondani, hogy várható el valóban, vagy nem tudjuk nem kötelez védiratot alá, csak hogy... Szerintem valamennyi időben nyilván nem lesz volna. Rendben, 11-re várjuk. Akkor folytatjuk, tehát 9 akkor folytatjuk a tárgyalást, harmadányi vádlat kihallgatását folytatjuk. 18-án hétfőn, így van. 9. Hát nem nincsen még meg, de a Kunév után. Hát szerintem már április környékén vagyunk. Mi már április környékén. A következő etap, az biztos, hogy szintén egy hasonló lehet, ha már nem is hogy csak hételei napokra, hanem meg 2-1 héten, és akkor szintén egy hosszabb tárgyalássorozat lenne. Azt, hogy milyen bizonyítást fogunk lefolytatni, a tájékoztatást fogunk adni hatolással egyébként. Tehát is egy évben meg fogunk adni. Nyilván ott fog sor kerülni a 6-7 rendi kihallgatására. Most is el tudom mondani, hiszen már jeleztem lehallgatási anyag részben és videó. Tehát elsőlegesen azok jönnének előtérbe, hogy egyáltalán mi a lényeget nézzük meg, hogy a meg nincs jelenve, hogy a Covid-ból betegedés egész szeg legyenek előre. Tehát, hogy tervezhető legyen az ugyan. Csak mondom. Amúgy gondolom. Tehát én fogom csinálni. Értelmes, mert nem tudja érteni. Jól kezeltem én, amit mondok. Köszönöm, akkor viszontlátásra.